Üdvözöllek a Nexon világában. Sárközi Péter vagyok. Ilyenkor évelején számos nyilatkozatot kell a február elején esedékes bérek kifizetéséig kitöltetnünk és aláírnunk, hogy a minket illető kedvezményeket időben érvényesíteni tudjuk. Ezek kitöltésében és a gyakori hibák elkerülésében szeretne neked a Nexon segítséget nyújtani. Ha a munkáltatód rendelkezik a Nexon Port önkiszolgáló rendszerben a dokumentumok modullal, úgy a kitöltendő dokumentumokat a Nexon Port felületén elektronikus formában megtalálod. Nincs más dolgod, mint a dokumentumok csempére kattintani. Ha a munkáltatód nem rendelkezik ezzel a modullal, akkor a kitöltendő dokumentumokat a NAV honlapján, a nav.gov.hu oldalon megtalálod. Itt elérsz egy olyan felületet is, az onya.nav.gov.hu oldalon, mely programmal egyszerűen elkészítheted az adóelőleg nyilatkozatokat. Mindegyik nyilatkozatról általánosan elmondható, hogy minden évben újra ki kell töltened, mégpedig 2 példányban, amit a munkáltatódnak, kifizetődnek kell leadni. Egy példányt vissza fogsz kapni, miután a rájuk vonatkozó részt kitöltötték. Ezt az adóbevallás elkészítéséhez szükséges bizonylatokkal együtt 5 évig meg kell őrizned. Amennyiben változás áll be a korábban közölt adatokban, haladéktalanul köteles vagy új nyilatkozatot tenni, vagy a korábbit visszavonni. A dátum és az aláírásod nélkül a nyilatkozatod érvénytelen, ezt ne felejtsd el. Az adókedvezmények az adóalapodat csökkentik, ezáltal a befizetendő adód is kevesebb lesz. Ha a kedvezményt jogalap nélkül kéred, és így az adóbevallásodban 10 000 forintot meghaladó befizetési kötelezettséget keletkezik, akkor ennek 12%-át különbözeti bírságként kell megfizetned az adó hátralékával együtt. A kitöltési és leadási határidőt egyeztesd a munkáltatóddal, kifizetőddel. Ne feledd, hogy a határidőn túl leadott nyilatkozatok már csak a következő fizetésednél vehetők figyelembe. Most 6 részben mutatjuk be az évelei adókedvezmény nyilatkozatokat. A személyi kedvezmény nyilatkozatot, a családi kedvezmény és járulékkedvezmény nyilatkozatot, az elsőházasok kedvezményét, valamint a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezményét, a 25 év alatti fiatalok kedvezményének részben vagy egészben történő érvényesítésének mellőzéséről szóló nyilatkozatot, valamint a 30 év alatti anyák adókedvezményét. Ebben a részben nézzük tehát meg a 25 év alatti fiatalok kedvezményét. 2022 óta a 25. életévét be nem töltött fiatal csökkentheti az összevont adóalapjába tartozó egyes jövedelmeit a 25 év alatti fiatalok kedvezményével. A kedvezménnyel csökkenthető például a bérjövedelem, a megbízási díj, az őstermelői jövedelem, az egyéni vállalkozó általányban megállapított jövedelme vagy a vállalkozói kivétje. Ha jogosult vagy a 25 év alatti fiatalok kedvezményére, akkor azt a munkáltatót kifizetőd mindaddig automatikusan figyelembe veszi, amíg annak részben vagy egészben történő mellőzéséről nem adsz nyilatkozatot. A kedvezménnyel az adóalapot 2023-ban maximum 499.952 forinttal csökkentheted. A kedvezményre való jogosultságod annak a hónapnak a végén szűnik meg, amikor betöltöd a 25. életévedet. Nyilatkozni szükséges, ha jövedelmed összege miatt nem kéred a kedvezmény figyelembevételét, vagy csak a kedvezmény egy részének figyelembevételét kéred az adóelőg megállapítása során. Ha a jövedelmeid együttes összege meghaladja a 499.952 forintot, nyilatkozatot kell leadnod a kedvezmény mellőzéséről mindegyik munkáltatónál. Például, ha az egyik helyen bruttó 400 000 forint, a másikon bruttó 200 000 forint a jövedelmed, akkor ezek együttes összege már meghaladja az összeghatárt, így mindkét munkáltató felé be kell nyújtani a nyilatkozatot, de azt te döntöd el, hogy melyik jövedelmedből mennyi kedvezményt veszel igénybe. Azért kell mindkét munkáltatónak nyilatkozatot adni, mert ha a munkabérén felül többletjövedelmet, például jutalmat kap, akkor nyilatkozat hiányában a munkáltató arra is érvényesíti a kedvezményt, ami jogosulatlan igénybevételt eredményezhet. A 25 év alatti fiatalok kedvezményét a 4 vagy több gyermeket nevelő anyák kedvezménye után, de minden más kedvezményt megelőzően érvényesíti a munkáltató, kifizető. Fontos, hogyha 2 25 év alatti fiatal 2021. december 31-e után összeházasodik, akkor az első házasok kedvezményét nem a házasságkötést követő hónaptól érvényesíthetik, hanem azt a hónapot követően, amelyben egyikük betölti a 25. életévét. Most pedig megmutatom az adóelőg nyilatkozat kitöltését. Miután beírtad a nyilatkozat benyújtásának évét, a nevedet és az adóazonosító jeledet, az 1.1-es pontban kell kiválasztani, hogy a teljes vagy csak a részbeni mellőzést kéred. Az A pontot x-eld ki, ha egyáltalán nem kívánod igénybe venni a kedvezményt.
Ha csak részben vennéd igénybe, úgy a B pontban kell megadnod az összeghatárt, ameddig kéred a kedvezmény érvényesítését. Az 1.2-es pontot akkor tölts ki, ha azért adtál le nyilatkozatot, mert az adott munkáltatóhoz történő belépésed hónapjában más munkáltatónál részben vagy egészben megkaptad a kedvezményt, de a következő hónapban már a teljes kedvezmény érvényesítését kéred. Amennyiben ezt nem töltöd ki, a kedvezmény mellőzése az egész évre figyelembe lesz véve, míg azt vissza nem vonod. A második pontot a munkáltatódnak, kifizetődnek kell kitöltenie. Ugye, hogy egyszerű? Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, iratkozz fel a csatornánkra, és ha segítségre van szükséged más, évelején kitöltendő nyilatkozatnál, nézd meg a többi Nexonos videót is. Köszönöm a figyelmet!